I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. Sziasztok! Itt az ideje elkezdeni a metszést. Idén egy új metszési módszert szeretnék kipróbálni, méghozzá igénybe veszem a metszéshez, minden növényem metszéséhez a mesterséges intelligenciát. Első lépésben, jó esetben tudjuk, hogy milyen növényel rendelkezünk, megadjuk neki azokat a paramétereket, amire a lehető legjobb választ fogja tudni nekünk adni. Mire van szükség? Megmondjuk neki, hogy Magyarországon termesztünk szőlőt, kordonos nevelést szeretnénk. Igazából rövid és hosszú csapra voltak ezek a tőkék eddig vágva, és megmutatjuk neki, hogy melyik ágakat szeretnénk visszametszeni, és mit javasol, mit, hogyan, meddig metszünk vissza. Nézzük meg, a mesterséges intelligencia mit tud nekünk nyújtani. Na és akkor milyen segítséget tud nyújtani nekünk az AI, a mesterséges intelligencia? Első lépésben feltöltöttem neki 6 darab képet arról, hogy néz ki a szőlőtőkém. Elmondtam neki, hogy ez egy Vénusz csemegeszőlő, és ezt szeretném a termés maximalizálása mellett megmetszeni. Nézze meg a fotókat, és adjon javaslatot nekem, hogy hogyan tudom a lehető legjobb, legszebb termést elérni. Természetesen írtam neki, hogy kezdőmódba állítsa magát, mert az elejétől kezdve szeretném megtudni, hogy mit és hogyan kell csinálni. Miután elemzett, körülbelül egy olyan maximum 20 másodpercig, akkor megnézte, hogy ugyebár élnek-e a kordonkar, van-e rajta jól beérett ceruzavastagságú vessző, és elkezdett gondolkodni, hogy milyen formát javasoljon. Mivel én egy ilyen alsó kordonos formát használok, azt mondta, hogy ez kezdőként a legegyszerűbb, szóval inkább maradjon ez. És utána elkezdett kicsit agyalni, hogy akkor hosszú csap vagy rövid csap, hogy melyik lenne a legjobb. Ugyebár a hosszú csap jellemzője az, hogy sokkal több termővessző van a szőlőn, ezáltal egy kicsit túl tudod terhelni, viszont maga a termés minősége, a termés piacossága romlik, mert sokkal több a föld, viszont azok kisebbek, és még a szemek is kisebbek. Szóval én ilyenkor mindig a rövid csapot javaslom, mert szerintem sokkal szebb termés érhető el vele. Nem minden a mennyiség, sokszor inkább a minőségre törekedjünk. És itt ezt ő is elmondja, hogy akkor melyik vesszőnél melyiket javasolja, hosszú csap, rövid csap, és természetesen abban is segít nekünk, hogyha hosszú csapra hagyod, akkor több lesz a zöld munka, ha rövid csapra hagyod, akkor meg szellősebb, talán betegségre kevésbé érzékeny lesz a növényed. Viszont mondjuk egy borszőlőnél valószínűleg a hosszú csapot választanám, mert ott igenis számít a mennyiség, hogy mennyi szőlőd terem egy tőkén. És akkor konkrét metszési javaslatot is ad, és elmondja, hogy akkor mi történik, hogyha hosszú vesszőket hagysz, vagy hosszú csapot hagysz, vagy hogyha rövid csapot hagysz. És ugyebár mindenképpen elmegy abba az irányba, hogyha bióba gondolkodunk, akkor metszés után milyen lemosó permetet kellene használni. Én nálam idén szerintem ez el fog maradni, még nem teljesen biztos, mert most találtam egy olyan szert, amit ki szeretnék próbálni, de nem tudom, hogy az egész évemet és minden termést áldozzak be emiatt, esetlegesen, hogyha nem jön be, vagy csak kísérleti jelleggel mondjuk a szőlőnél. Ezt majd meglátom. De majd ezt úgy is mutatni fogom későbbiekben. Volt kérdés arra, hogy mi van, mit kell csinálni majd metszés után, mire kell figyelni. Néhány mondatban ő leírta, ezekre, hogyha nagyon rutintalan vagy, nyugodtan vissza kell kérdezni. Egyrészt az, hogy mi az, hogy rügyfakadás, mi az, hogy fürtválogatás, vagy mi az, hogy hónajhajtás, visszacsípés. De nem csak erre képes, hanem kértem tőle, hogy egy vizuálisan, így a képeim alapján mutassa már meg, mi az, ami maradhat, és mi az, amit le kell vágni, és látjátok, gyönyörűen megmutatja, hogy akkor az alsó részek maradjanak, ezek a zöld kis X-ek, pipák, V-betűk, nem tudom minek nevezzem, és a piros vonaltól kezdve pedig le kell vágni.
Van itt egy kék vessző, ami azt jelenti, hogy akár meg is tarthatnánk, mert az a kék vessző az egy termésnövekedést tud okozni nekünk, szóval, hogyha azt meghagyjuk, akkor kicsivel több termésünk lesz, de nem fontos megtartani. Na és akkor nézzük meg gyakorlatban, mit javasolt. Hát azt mondta, hogy legalább 2-3 rügyes állapotra kell visszametszeni, ami kicsi, azt le kell vágni. Hát ezt a nagyot majd egy nagyobb metszőolóval fogom vágni. Itt ugyanúgy járok el, itt bőven megvan a 20 centi, és akkor 1 rügy, 2 rügy, 3 rügy. Érdemes úgy metszeni, hogy a rügytől, hogy látjátok, a rügy ott van, és attól elfelé megy a metszlap. Itt is ugyanúgy vágtam, hogy itt a rügy, és itt van a metszlap. Ezt az alsót én innen kicsapom, erre nekem nincs szükségem, és akkor látszódik itt is, hogy 1, 2, 3. Erre azért van szükség, hogy a metszlapot így vágjad, mert ha elkezd gyöngyözni, könnyezni, szokták volt mondani a szőlőt, akkor ne a rügyre folyjon rá a nedv. Ez megint egy vékony, igazából az egészet ki lehet csapni, az felesleges. Ezt kiszedem, mert az arra felé fog nőni, 1, 2, 3, erre az befelé fog nőni, de harmadikot hagyom meg. Ugyanígy 1, 2, 3, 1, 2, 3. És ezzel a szőlővel igazából kész is vagyunk, az összes többi meg ezután jön. Most nekem van némi rutinom a szőlő metszésébe, de szerintem bárki, aki most kezd el, és az AI segítségét kéri, viszonylag gyorsan elsajátíthat egy szőlő metszési rutint. Mindenkinek csak javasolni tudom, mindenkinek köszönöm, ha megnézte, mindenkinek jó kertészkedést, sziasztok!